Jelentés a július 18-a és 19-i Sármellék és Zalavár községekbe való kiküldetésemről. Első állomáshely Sármellék volt. Itt a helyi népi együttest néztük meg. A csoport munkájának tánc részéhez akarok csupán néhány szót hozzáfűzni. A táncokat jó érzékkel állította össze a Veszprém megyei tanástól kiküldött Badacsonyi Tibor. Kérésem az volt hozzájuk, hogy szigorúan bíráltassák táncokat az idősebbekkel, és a tanításukba minél több öreget vonjanak be, hangsúlyozva az asszonyok szerepét, kiknek segítsége a lányok táncára igen ráfér. Ács János bácsi igazi táncos, kinek verbunkosát és csárdását filmfelvételre ajánlom. Fel kell még gyűjteni Boncföldi János bácsi rözögős csárdását. Jelentés az 1954 évi november 21-22-i Sármellékei kiküldetésemről. Hétfőn reggel értem Sármellékre. Mindjárt megkerestem Kemendi Géza tanítót, a helyi népi együttes vezetőjét, aki Nagy Jánosné, továbbá Varga Anna, Kárász Istvánné és Kámán Róza idős asszonyokhoz irányított. Velük való beszélgetés útján ismerkedtem meg a helyi májusfa döntési szokásokkal, és annak alapján építettem fel a Mennyből jött ember második képét, mely kis változtatást igényelt a szövegkönyvön. A játék tervét Kemendi Géza tanító részletesen feljegyezte. A nap folyamán felkerestem még a helyi teknővájó cigányokat is, kik, bár nem mutattak semmit, elkeseredett helyzetük miatt kilakoltatták őket építkezés miatt, s másik lakást nem kaptak. Most földhunyhóban laknak. Nagyon szép dalaikról és szép táncaikról híresek.